Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Mindenható Istenünk, alleluja! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, a mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvérek, húsvéti időben vagyunk, húsvétnak az örömét éljük, és nagyon fontos az, hogy meg tudjuk osztani azokkal, akik igazán erre rászorulnak, nehéz helyzetben levőkkel. Itt két személyre is gondolunk, egy fiatal emberre, aki a vizsgázik, nehéz helyzetben van, és ugyanakkor pedig egy plébánynak egy hívőjére, Máriára is, aki kórházban van, és kérte az ős a közbenjáró segítségünket. Ezt tesszük most, amikor imádkozunk értük. Most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Valóban hitelesen át tudjuk adni az örömhírt. Nem csak szavakban, hanem viselkedésben. Ha valaki találkozik velünk, nehéz helyzetben van, akkor megérzi azt, hogy az örömhírt hordozzuk, nem csak a ajkunkon, hanem a szívünkben. És ezt a belső örömet, ezt a szavaink, a tetteink tükrözik-e feléjük. Gyónom a mindenható Istennek és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Uram, irgalmaz! Krisztus, kegyelmez! Uram, irgalmaz! Könyörögjünk! Mindenható Istenünk, a te kegyelmedből ünnepeljük Jézus föltámadását. Kérünk, tégy méltóvá minket a megváltás boldog örömére. Amírunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szent Lecke az apostolok cselekedeteiből. Az Úr igéje egyre szélesebb körben terjedt. Barnabás és Saul feladatuk végeztével visszatértek Jeruzsálemből, ahová az antiohiai testvérek adományait vitték. A Márknak nevezett Jánost is magukkal hozták. Az antiohiai egyházban több proféta és tanító volt, például Barnabás, a Nigernek nevezett Simon,
a cirenei Lucius, továbbá Manaén, aki együtt nevelkedett Heródes fejedelemmel, és Saul. Egy alkalommal, amikor Isten tiszteletet tartottak és böjtöltek, így szólt hozzájuk a Szentlélek: válasszátok ki Barnabást és Sault arra a munkára, amelyre meghívtam őket. Erre böjtöltek és imádkoztak, majd rájuk tették kezüket, és útnak indították őket. Ők tehát a Szentlélektől küldetve Szeleukiába mentek, és onnan áthajóztak Ciprusba. Szalamiszba érve a zsinagógában hirdetni kezdték a Jézusról szóló tanítást. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. A Zsoltár válasza: magasztaljanak téged a népek, Istenünk, magasztaljanak az összes nemzetek. Magasztaljanak téged a népet, Istenünk, magasztaljanak az összes nemzetek. Könyörüljön rajtunk az Isten, és áldjon meg minket, ragyogtassa fel arcát fölöttünk, hogy megismerjék a földön utadat, és üdvösségedet az összes nemzetek. Magasztaljanak téged a népek, Istenünk, magasztaljanak az összes nemzetek. Örvendjenek és újongjanak a nemzetek, mert igazságosan ítéled a népeket, és te vezérled őket a földön. Magasztaljanak téged a népek, Istenünk, magasztaljanak az összes nemzetek. Magasztaljanak téged a népek, Istenünk, dicsőítsenek az összes nemzetek. Áldjon meg minket az Isten, félve tisztelje őt a föld minden határa. Magasztaljanak téged a népek, Istenünk, magasztaljanak az összes nemzetek. Alleluja! Én a világ világossága vagyok, mondja a mi Urunk, aki engem követ, övé lesz az élet világossága. Halleluja. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben a templom szentelés ünnepét ülték Jeruzsálemben. Tél volt. Jézus éppen a templomban járt, Salamon oszlopában. A zsidók körülvették őt, és megkérdezték: meddig tartasz még bizonytalanságban minket? Ha te vagy a Messiás, mondd meg nekünk nyíltan. Jézus így felelt: mondtam már nektek, de nem hiszitek el. Cselekedeteim, amelyeket az Atyám nevében művelek, tanúságot tesznek rólam, de ti nem hisztek, mert nem vagytok juhaim közül való. Az én juhaim hallgatnak szavamra, ismerem őket, és ők követnek engem. Örök életet adott nekik. Nem vesznek el soha, és senki sem ragadja el őket a kezemből. Atyám, aki nekem adta őket, hatalmasabb mindenkinél. Senki nem ragadja el őket Atyám kezéből. Én és az Atya egy vagyunk. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek, a húsvéti időnek a jellegzetessége az, hogy hordozzuk magunkban a feltámadásnak az örömét. És ez az öröm, ez a természete folytán arra vár bennünk, hogy kiáradjon, hogy mások is megérezzenek belőle valamit, hiszen az erő, amit hordozunk ilyenkor, az a Szentléleknek az ereje. És ha ezen úgy gondolkodunk, és megpróbáljuk ezt valahogy a hétköznapi életünkre vonatkoztatni, akkor azt tapasztaljuk, hogy igen, tehát vannak olyan emberek, akiknek ezt tovább tudjuk adni, és azok odafigyelnek a szavainkra, és vannak, akiknek nem. Tehát vannak, akik közömbösek iránta. És ilyenkor az ember elgondolkodik azon, hogy mit kéne tennünk ahhoz, hogy ezt az örömért úgy hitelesen át tudjuk adni azoknak is, akik esetleg úgy tűnik, hogy nem nagyon fogadják be. És a mai evangéliumban van egy olyan mondat, amit érdemes elgondolkodni. Jézus azt mondja, hogy ha
ha szavaimnak nem hisznek, akkor a tetteimnek higgyenek. A mai evangéliumnak az egy ilyen nagyon fontos mondat, és utána hozzáfűzi még, hogy cselekedeteim, amelyeket az Atyám nevében művelek, tanúságot tesznek rólam. Tehát mi sem a szavakon törjük a fejünket, hogy mit mondunk. Mert nem biztos, hogy egyrészt ezek a szavak célba érnek, vagy odafigyelnek ránk. Ha viszont úgy föl tudunk töltődni Isten kegyelmével, Istennek a szeretetével, és azt próbáljuk továbbadni másoknak, azt megérzik. A szeretetnek kisugárzó ereje van. A olvasmányban, a Szenteszkében, az apostolok cselekedetében arról hallunk, hogy Barnabást eltöltötte a Szentlélek. És ezzel az erővel hirdette az evangéliumot, és ez az erővel tudta maga mellé állítani Pált is, Sault is. És ez az, amire nekünk nagyon oda kell figyelni, hogyha valakivel találkozunk, valakivel beszélgetünk, és megpróbáljuk továbbadni neki az örömhírt, akkor legyen meg bennünk az a kegyelmi töltet, amit átadunk. És ezt úgy tudjuk elérni, hogyha imádkozunk érte. Tegnap meglátogattam plébániánknak egy idősebb hívét, kórházban van, nehéz helyzetben, és én is törtem fejemet azon, hogy hát mit mondjak. Mert mondták, hogy nem is biztos, hogy megérti azt, amit mondok, mert idős és beteg, kórházban fekszik. És oda mentem, és előtte imádkoztam, hogy úton is, hogy találkozok vele, és akkor fogta a kezemet, és úgy magához szorította. És abban a pillanatban már nem is nagyon kellett mondani semmit. Tehát az, hogy én ott vagyok, ránézek, és a kezünk egymásba fonódik, mint hogyha együtt imádkoztunk volna, megadta azt a kontaktust, hogy utána majd már mondtam, az már nem is volt a lényeges. És ennek úgy kisugárzó ereje is volt a környezetünkben, mert ketten voltak még rajta kívül ebben a szobában. Az egyik azt mondta, hogy református, a másik pedig evangélikus, tehát ők nem áldoztak, vagy nem vették magukhoz az oltári szentséget, de abból a kisugárzó erőből, amit a közöttünk ugye Szentlélek létrehozott, abból ők is részesültek. És adtam nekik imádságot, és pedig katolikus imádságok voltak, és boldogan elfogadták. Tehát valahogy így kell megélni húsvétnak az örömét. A szívünkben, a lelkünkben, és hogyha az ott van, annak egészen biztos, hogy van kisugárzása is. Imádkozzunk azért, hogy így tudjunk naponta feltöltekezni a kegyelemmel, és higgyünk abban, hogy ennek az emberi találkozásokban egészen biztosan lesz hatása azokra, akik eddig talán úgy közömbösek voltak, de ugyanakkor meg várják azt, hogy valaki az örömhírrel, Isten szeretetével megérintse őket. Testvéreim, áldjuk minden időben feltámadt Urunkat, és könyörögjünk együtt segítségért. Add Urunk, hogy Szent Atyánk Ferenc pápa, főpásztoraink és papjaink az apostolok lelkületére vezessék népedet az üdvösség útján. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add Urunk, hogy az evangélium tanításának fényében felismeri az emberiség a békére vívő utat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segíts keresztény népedet, hogy mindenben keresse és teljesítse akaratodat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd a szülőket, hogy szavukkal és példájukkal gyermekeiknek igaz tanítói legyenek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd a szenvedőket és a betegeket, hogy béketűrésük gyümölcsöző legyen az örök életre. Kérünk téged, hallgass meg minket. Mennyei Atyánk, ezt a szentmisét azokért ajánljuk föl, akik szeretetedre vágynak, megerősítse őket az élet nehéz helyzeteiben, és egy fiatal emberért, Patrikért imádkozunk, és Máriáért, aki nehéz helyzetben, kórházban van. Segíts azokat, akik látogatják őket, vagy beszélnek velük, hogy a te szeretetedet közvetítsék feléjük. Hallgass meg, Urunk!
Urunk Jézus Krisztus, add meg nekünk, hogy megismertük föltámadásod kegyelmét, szent lelked erejével újjászülessünk és elnyerjük az örök dicsőséget, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a Te bőkezűségedből kaptuk a kenyeret, fölajánljuk néked, mint a föld termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra az élet kenyere. Áldott vagy, Urunk, a bor és a víz titka által részesüljünk annak istenségében, akik egyesen részese lett emberségünknek. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a Te bőkezűségedből kaptuk a bort, fölajánljuk néked, mint a szőtő termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra a lélek itala. Áldott legyen az Isten. Most de Uram, bűneimet, vétkeimtől tisztíts meg engem. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Urunk Istenünk, segíts minket, hogy mindenkor hálát adjunk a húsvéti áldozat által, és megváltásunk folytonosan ható kegyelme, szüntelen örvendezés forrása legyen Krisztussal, mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy minden időben magasztaljunk, Urunk, téged, de különösen most a húsvéti időben, midőn áldozattá lett értünk Krisztus a húsvéti bárány. Mert megsemmisült a múlt, az elesett világ újra éled, és életünk teljes épségét visszanyerjük Krisztus által. A húsvéti öröm ezért kiárad az egész földre. A nagy világ örvendezve újonk, a mennyei erők és a hatalmas angyalok a te dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül mondják. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséged betölti mennyet és a földet. Hozsanna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, hozsanna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ. Mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Jó, ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt.
vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, halálodat hirdetjük, Urunk, és itt elvalljuk föl támadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy viad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan föltámad, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva hálás szívvel fölajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz veszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Sarlos boldogasszonyjal, a Szent Józseffel, az ő jegyesével, a Szent Apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járva egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat, Péter püspökünket, segédpüspökeit, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed eljájunk. Jóságos atyánk, vonj magadhoz irgalmasan a világon szétszórodott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig, és elsősorban azokra gondolunk, akiket az utóbbi időben hívtál magadhoz, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk Krisztusunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele, és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten, a szent élekkel egységben minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. A Krisztussal föltámadunk, Isten gyermekei vagyunk. Nagy bizalommal ezért merünk így imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Föltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait. Békesség nektek, ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással.
Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, hagyd nekünk békét. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul a szín lelkem. A betegekkel együtt, távol vannak tőlünk, de lélekben itt vannak közöttünk, mondjuk el a lelki áldozás imáját. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled.
Szenvednie kellett Krisztusnak, föltámadni a halálból, és így bemenni a dicsőségbe. Alleluja. Könyörögjünk. Istenünk, hallgasd meg könyörgésünket, hogy megváltásunknak ez a szent áldozata adjon segítséget a jelen életünkben, és szerelve meg az örök boldogságot Krisztus, ami Urunk által. Szent Mihály arkangyal segítségét kérjük a gonosszal szembeni küzdelemhez. Szent Mihály arkangyal, védelmez minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig a mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszíts vissza a kárhozat helyére. Amen. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A szentmise véget ért, menjetek békével.